Tisztelt miniszter úr, kedves nagykövet, hölgyek és urak! Én azt gondolom, hogy az elmúlt évek világosan bebizonyították, hogy az a nemzet lehet csak erős, amelyik büszke a nemzeti identitására. Az a nemzet lehet erős, amely ellenáll annak a nyomásnak, hogy feladja az értékeihez, az örökségéhez, a történelméhez való ragaszkodást, tehát hogy ellenálljon ennek a nyomásnak. Mi magyarok a történelmünk során számtalanszor voltunk olyan nyomás alatt, amely nyomás arra irányult, hogy az örökségünktől, a történelmünktől, a vallásunktól, a kultúránktól szakadjunk el. Azonban mi mindig ellenálltunk ennek a nyomásnak. Ezért is lehet az, hogy mi magyarok itt a Kárpát-medencében 1000 esztendő leforgása után is egy erős nemzetet alkotunk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a külpolitikánkat pedig a kölcsönös tiszteletre alapozzuk. Tiszteletben tartjuk a partnereink történelmét, partnereink sajátosságait, hagyományait, kultúráját, és ugyanezt várjuk el a partnereinktől is. Mi 2010-ben indítottuk el a keleti nyitás politikáját, amely stratégiánk mára egyértelmű sikereket hozott, és ennek a stratégiának a keretein belül döntöttünk úgy, hogy megfigyelőként csatlakozunk a türk tanácshoz, ahol pedig a stratégiai együttműködésre való törekvésünket hasonló törekvéssel és készséggel fogadták. Ugye Törökországgal, Azerbajdzsánnal és Kazaksztánnal már korábban is stratégiai szintre emeltük az együttműködésünket. Ugyanakkor az elmúlt időszakban Kirgizisztánnal és Üzbegisztánnal is ráléptünk erre a pályára. Ennek egyik fontos jele volt, amikor tavaly februárban megnyitottuk a nagykövetségünket Biskekben, és már akkor azt az ígéretet kaptuk a barátainktól, hogy hasonló lépésre szánják majd el magukat, és a mai napon mindez meg is történik. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A türk tanács országai, legalábbis annak egy jelentős része Magyarországtól földrajzilag nagy távolságra van. Ennek ellenére egy rendkívül szoros, baráti, sokszor mondhatom azt, testvéri együttműködés jött létre az ott elhelyezkedő országokkal. És ennek ma már a mindennapi életben érezhető kifejeződése is van, hiszen 10 esztendő alatt a türk tanács országaival a kereskedelmi forgalmunkat a duplájára emeltük. Az tavaly egy rendkívül nehéz évben is meghaladta a 4 milliárd dollárt. A Magyar Eximbank pedig annak érdekében, hogy a türk államok és Magyarország között az együttműködés még szorosabb legyen, egy több mint fél milliárd dolláros hitelkeretet nyitott meg. Támogatjuk a türk tanács törekvéseit arra vonatkozólag is, hogy létrejöjjön az a közös befektetési alap, az a türk befektetési alap, amely segíti gazdaságaink folyamatos bővülését és fejlődését ebben a nem csak egészségügyi, de gazdasági szempontból is komoly kihívásokat jelentő időszakban. Mi akkor fontosnak tartjuk, hogy ezeket a gazdasági kapcsolatokat kellő emberek közötti kapcsolatok alapozzák meg, hiszen a hosszú távú garancia a jó együttműködésre az, hogyha az emberek közötti kapcsolatok stabilak. Ez pedig legegyszerűbben a fiatalok számára lehet létrehozni, az oktatási kapcsolatok fejlesztésével. Az idei tanévben már 870 ösztöndíjas helyet tartunk fenn magyarországi egyetemeken türk tanács tagországaiból érkező diákok számára. És hogy milyen versenyképes és vonzó a magyar felsőoktatásban tanulni, azt mutatja az a tény, hogy 5000 hallgató jelentkezett erre a 870 helyre az idei esztendőben. És a nagykövet úr mondhatta itt a köszöntőt, aminek az az oka, hogy a nagykövet úr vezeti a türk tanács európai képviseletét, és ezt egyszerű kimondani, de ennek azért nagy jelentősége van,
a nagykövet úrnak is, meg annak is, hogy itt van az európai képviselete a Türk Tanácsnak, ugyanis ez az első olyan képviselet, amit a türk országok így közösen Európában létrehoztak, és világosan mutatja Magyarország elköteleződését a Türk Tanács munkájában való részvétel mellett, és világosan mutatja a türk országok elkötelezettségét a velünk való együttműködés fokozása iránt. És ugye van az a mondás, hogy az igaz barát a bajban ismerszik meg. Amikor tavaly tavasszal nagy bajban volt Európa, és köztük mi magyarok is, az egészségügyi védekezéshez szükséges eszközök tekintetében, akkor keletről jött a segítség. Keletről, a türk barátainktól jött elsősorban segítség. Önzetlenül az egészségügyi védekezéshez szükséges eszközöket kaptunk, és én még emlékszem arra, amikor a keleti nyitás politikáját elindítottuk, sokan hogy legyintettek, és milyen lebecsülő, néha becsmérlő módon beszéltek a keleti világról. A helyzet mára megváltozott, és ugye van az a magyar mondás is, hogy egyszer nekem, egyszer neked. Amikor mi egyenesbe kerültünk a védekezés tekintetében, akkor pedig mi segíthettünk a barátainknak abban, hogy ők is sikeresen védekezzenek. De ettől barátság a barátság. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, a Türk Tanács ugye most már több mint 10 éve működik. Magyarország 3 éve lehet megfigyelő, és az elkövetkezendő időszakban is készen állunk arra, hogy hozzájáruljunk a közép-ázsiai országok, a türk országok és Európa minél szorosabb, mondhatnám úgy is, eurázsiai együttműködéséhez, és készen állunk arra, hogy egy újabb szintet lépjünk a magyar-türk kapcsolatok tekintetében. Hálásak vagyunk a külügyminiszter úrnak, hogy eljött ma, hálásak vagyunk, hogy együtt ünnepelhetjük a Türk Egység napját, és köszönjük Kirgizisztán támogatását Magyarország bevonása tekintetében a Türk Tanács munkájába. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket. Excellency, thank you very much for your comprehensive address to us on the Hungarian Eastern policy